Vagy a Zserbóház. Melyik ez a Párizsiból? Ez hol van, tudja? A Kigyó utca és a Petőfi Sándor utca. Ott a Ferenciek tere, és az az árkádos Vörösmarty téren van. Kiváló, csodálatos. Jó a válasz. Második kérdés. Mit fogyasztunk, ha sarokház sütemény vagy patányéros? Csak várjál, nézzük meg Marcit. Nézd, hogy olvas a Marci. Láttad? De édes, láttad, hogy Meg a Hannát is. Mi van a Hannával, szívem? Megnézzük ott a telefonban. Telefonban nincs a Hanna, csak a gépen. Megkeressük a Hannát a gépen? A kép. Csak. Hm? Nézzük meg. A repülőset. A repülőset. A repülőset? Jaj, szia, látom. Nem szia, Közel-Afrikához. Első kérdés. Ki énekel slágert a mesebeli Afrikáról? Komár László vagy Fenyő Miklós? Ismerem, de gőzöm sincs, hogy ki énekelte, legyen Komár László. Hogy ő, Komár László, persze. Jól földolgozták, ő is Komár László helyett. Egyből egy második kérdés. Melyik csapatsportnak volt már világbajnoka Dél-Afrika? Kukucs! Marci! Kukucs, Marcika! Hello, hello! Kereketom máshoz tőled. Kukucs! Ott van a Niszutudu. Ott a Niszutudu, mert lehúgott a fának. Oda húgott a fán, a fá. A fá. Egészségedre! Kukucs! Ez a 2007-ben átadott Vöröshegyi Völgyhíd az M7-es autópálya kiesik az Amádi és Balaton-Szászló között. Kukucs! Te húcsus barátom. Óvatosan! Húcsus barát. Óvatosan, Barnos! A kutya meg a macska!